utolsó reggelünk, október 25-e 2017, búcsúzunk Varadero-tól, megyünk vissza Havanába, a fővárosba. Nagyon jól éreztük magunkat itt, immáron harmadjára. Ez egy kicsit ilyen lazább turné volt, de tökös. Bőségtál, azaz vitamintál, kubai gyöngyszemek, murok, petezselye, hagyma, krumpli, komolyan mi ez? Papaja, guayaba, grapefruit, banán és ananász. A löty mellette papaya turmix egy kis Havana klubbal meglöttyintve. Kijött a főétel, ki nem találod, mi lehet az? Tojás rántotta, uborkával. Bezabáltunk mindent, amit lehetett, nagy pusztítást hagytunk magunk mögött az asztalon. Végül is a visszatérő kérdés, hogy miért jöttünk Kubába. Erre a kérdésre nem tudok megválaszolni, de remélvén, hogy végignézted a 3 season-t, megtaláltad a választ. És hogy miért jöttünk Varadero-ra? Ezért. De amikor ilyen viharos az idő, akkor is vagányul néz ki ez az egész. Part után elkaptuk a tegnapi taxis sávot, és lementünk a piacra. Mert csak mára készült el Ádi 2017-es szuvenír táblája. Espérame, vale? Utána visszakocsikáztunk egy hotelig, ahol volt internet, nézzük meg, mi a helyzet. De csak egy pár percet ültünk. Puedes fumar un cigarrillo. És mentünk tovább haza, mert lejárt az idő. Végül is elég jól elkocsikáztunk az emberrel. Como que no tiene cinturón? Kezdtük megszokni a Mercedes kényelmét. ¿Cuántos velocidades tiene el coche? 1, 2, 3 y 4. Aquí al lado de esta puerta, itt lakunk. Entramos y salimos. Puedes fumar un otro cigarro. Végül hazaértünk és elbúcsúztunk a szállásadónktól. Kész, ennyi volt, búcsúzunk Varadero-tól. Como es dentro? Bepakoltunk a kocsiba és elindultunk az autóbuszállomás felé. Estación de autobuses. Ezt most szinkrontolmácsolom, mert elég gyenge volt a hangfelvétel. Mennyi a maximum, amennyivel megy a Verda? 90 körül. Kubában nagyon fontos sebességbetartása. A rendőrség figyel. 80? Akkor 80. Ha 85? Stop! A gond nem a pénzzel van. 3 bünti és szevasz engedély. Kell elhagyni Varadero. Tenemos autobús pagado por internet. Tenga buen viaje. Mucha suerte con toda la vida. Itt vagyunk az autóbuszállomáson. 2 évvel ezelőtt innen indultunk Trinidadba, nem tudom, emlékszel. Most is ugyaninnen indulunk, de Havanába. Trinidad idén kimaradt, 2-szer elég volt, mert túl messzi van. 7 óra odáig az út, 7 óra vissza, ehhez már öregek vagyunk. De ettől függetlenül te nyugodtan elmehetsz Trinidadba, ha úgy jön ki a lépésed. Olyan zaj van itt, alig hallom saját hangokat. Ez a légkondi, nem tudom, ha hallod a hangom, a hangjától. 29 fokot fúj. Las maletas? Podemos ir con ellos fuera? Vale, gracias.
már becsekkoltunk, kicsekkoltunk, már azt sem tudom, mit csináltunk. Itt várjuk az autóbuszt. Van talán turista, sehol semmi busz, a várás következik. Az autóbuszállomás estében egyszer ittam egy kávét, azt hiszem 2 évvel ezelőtt. Nem tudom, hogy voltam ilyen bátor, hogy ezen a helyen megmertem minden egy kávét, de azóta is itt vagyok, élek, virulok. Úgyhogy szerencsém volt, de idén nem ismételnem meg ezt a kubai kávéívást. Végülis Kubában régebb azért ittam kávékat, mert az első kávé rossz volt, azt hittem a második jobb lesz. És így a 30. kávénál is azért bennem, hogy végre majd iszok egy jó kávét, de ez még nem sikerült 2-3 év alatt lassan. Egyik dolog, amire nagyon vágyik az ember, ha elmegy Kubából, az egy jó kávé. Ez ugye egy nagyon furcsa dolog, a kávé. Itt terem Kubába, csak nem sikerül összehozni azt az ízt, amihez mi hozzá vagyunk szokva. Avagy az itteni kávéz az igazi, mi meg nem értünk ehhez, és isszuk a szar európai kávét. Erre a kérdésre nem tudom a választ. Sétálunk egy kicsit, pont elkezdett esni az esőt Varadéron, hál' Istennek jókor lépjünk le. Az eső itt amúgy meleg, nem fázol, legszívesebben kint ülnél az esőbe, csak kár, hogy a ruháid elnedvesednek, ez már kellemetlen. Váróterem 2. Ez azt hiszem a helyieknek van. Ahhoz képest, hogy Kubában milyen állapotok szoktak uralkodni, ahhoz képest egy luxusváróterem. Itt látok egy mérleget. Nagyon régi lehet, lássam, működik-e? Ja, működik. Az óra mindig itt megáll, úgyhogy működik, de csak 70 kilóig. Hoppá, ez a budi, nem hiszem el. Nem, ez semmi egy terem. Szerintem zuhanyzó volt, ja, ott a zuhany. Csinálunk egy rövid szemlét, mi maradt meg, mi nem. Ezt a kerítést az Irma bontotta le. 30 méteren hiányzik, nem tudom, látszik. Kidőlt. Most, hogy így esik az eső, eléggé elviselhető az idő itt. Itt ülünk az autóbuszon Varadéron, hamarosan indul a busz, már egy órája itt vagyunk, ez megszokott, esik az eső, kis varadérói eső, nagyon kellemes meleg van, full a busz, nagyon gyönyörű 4 napot töltöttünk újra itt, nagyon jól éreztük magunkat, volt minden, Lubic, Slubic, Mubic, Kukic és Nádic. 3 óra utazás következik vissza Varadéróból Havanába. Lejárt a varadérói séjour. Végül is ez itt nem a vám, hanem autópálya díjbeszedő központ. Ez 10 perc szünetünk, ugyanitt voltunk a múltkor is. Autópálya. Nem ültünk közel direkt a budihoz, de így is meg-megcsap egy-egy szelő. Akik hátul vannak, azok jobban szenvednek. Három óra alatt megérkeztünk. No, vivimos aquí. ¿No le toque esta semana? Gracias. No, vivimos aquí cerca. Ah, persze, leghátul van. Nuestro está en la otro lado. No, vivimos cerca, gracias. Pero vivimos aquí. Így érkeztünk meg Havanába. Kicsit kaotikus volt, de ez megszokott. Megkaptuk végre a csomagot, és ami tocsogott a víztől. Próbáltuk kideríteni, hogy mi lehetett. Remélhetőleg csak eső. Ez volt a megérkezésünk Havanába. Most megyünk a szállóba. Hola, restaurant? Sí, azt kérdeztem, hola, restaurant. Ilyen szép ez a ház, és gyönyörű házak vannak, nézd meg ezt. És hogyha már ennyit beszéltünk az Ambos Mondosról, Hemingway-nek a kedvenc helye, akkor utolsó napra legyen az Ambos Mondos. Itt látható Hemingway. Akkor legyen ez. Ez a szálloda hallja. Amit meghallasz, az az utcára jön be. Nagy az ajt, a hangerőt kell lehúzza. Nádi elintézte az adminisztratív dolgokat, becsekkolt. A 3. emeleten leszünk, itt már sor van a lifthez. Valamikor szép lehetett az Ambos Mondos, valójában. Hol a szobánk? Ez a szobánk.
Megy a klíma. Best! Oh, yes! Mekkora szobát kaptunk. Igazából 250 euró. Nincs itt fény? Ezt nevezem. Mennyi? 250? A 235. Egy ilyen szoba 235 euró per nap. Belmagasság 5 méter, jól kifogtuk, hatalmas. Jön a klíma, nagyon hideg van. Lássuk, mit látunk kint. Rálátok Jézusra, ott van túloldalon. Bemutatom a szobát. Ez egy 235 eurós szoba per nap. Régi módi bútorokkal, Hemingway cuccai itt vannak bent, régi eredeti képek, Xeroxon húzva. Szálloda. Szerintem perfekt. Távozunk. Mindenhol Hemingway cuccai vannak, szanaszét. Például a puskája. 2 töltényel. Az a puska, ami a képen található. Itt meg a kulacsa és egy lelőtt jószág. Ezek eredeti cuccok. 1917-es Hemingway írógépe. Vajon ezen írta az öreg halász és a tenger? És a lift is nagyon régi. Old school lift. Hát igen, egy lift van, és nagyon közkedvelt, emiatt 3 percet kell rá várni. Nekünk ennyi türelmünk nincs, úgyhogy a harmadikról gyorsan leszaladunk. Itt is látható egy szalon, kilátás az Obispóra. Tavaly itt szoktunk nettezni, most fent vagyunk, és ez az Obispó utca. Ez a szállodának a félhallja. Kicsit megváltozott a véleményem, tetszik a szálloda. A hotelnek a haljában élő zongora zene szól, non-stop. Ez az Ambos Mondos. Na ez jelenti azt, hogy hard life. Meg ezeket a kis csajokat. Csinálok egy selfie-t a csajokkal, aztán utána el is visznek, és jön a szolgózat. Kifáltál, kész, égszám. Ezt akkor tovább. Szóval itt sétálunk az Obispó utcán, és itt található az Ambos Mondos. Itt lakunk még, ott a szobánk. Van lift az éron. Fussunk! Yes! Ritka dolog elcsípni egy liftes, van régi lift, készül a via gente nella ascensore. Szekőkút van az alsó szinten. Itt található a szobánk, 316-os. Home sweet home. Valaki búgat valamit nagyon. A vizes kocsi szívja a vizet a hotelből. Párpult is van mindenféle finomsággal, megiszunk mindent és hozunk mást. Fennmegyünk a hotel tetejére, elméletileg egy helyiség van, egy bár, egy restaurant. Ez a tető. Tudtam volna, hamarabb jöttem volna. Hemingway hotel teteje. Felmentünk a hotel tetejére, élveztük a kilátást, de elromlott a mikrofonom. Ez az eredeti hangfelvétel. Utána meg síri csend. Úgyhogy most próbálom kitalálni, hogy mi is történt. Persze az egyszál lifttel lehetetlen volt lemenni, így gyalog mentünk le. A mikrofonom is elszállt, ezért nem tudom, hogy miről beszéltem. Valószínűleg az épületet mutattam be, ami nagyon tetszett nekünk. Nádi is beszélt egy kicsit, végre elmondta a véleményét, de sajnos semmi sem hallatszik. Még kint is beszélt egy kicsit az Ambos Mondos előtt, de nem volt mikrofonom, én erről akkor nem tudtam. Aztán végül megjött a hang, lássuk miről is volt szó. Nádikának van egy kicsi üzenete. A legszebb az egészben Ádám, a nagyon gáláns lovag. Kiugrottunk a szállóból, végig sétálunk Havana egyik legkedveltebb sétáló utcáján, az Obispón. Az Obispón betértünk egy könyvesboltba, végre megkaptam Lenski Meyer angol nyelvű könyvét. Kedvenc könyvem, végre megvettem. Kubában rengeteg Fidel Castro-s és Che Guevara-s díszítési terem van. Jó párat megnéztünk mi is. Van egy pár fideles dolog itt. Utána meg kocsiba ültünk. Es cseresznye. Locos por Cuba, ahogy visszajöttünk Havanába, az első utunk, a vacsoránk helyszíne napfényben látható, fent a terasz, remélem lesz hely. Őshelyünk Kubában, Locos por Cuba.
Kezdjük két bucaneroval. Te mit iszol? Nacional. Pisztállal kezdett. Dos bucaneros, por favor. Itt a főnök. Igen. Persze. Buenas tardes. ¿Cómo está? Hemos revenido del Varadero. Hoy hemos venido ahora. Un placer. Gracias. Ez volt a főnök. Ez a főnök. A harmadik csodás kubai útunkra. Lassan a végéhez érünk a trilógiának. Kubára. Nádi nagy örömére vettem egy újabb gépet, Zenit 3-as, nagyon szép példány, sajnos nem működik, ami engem érdekelt ebből az egészből az objektív. Nagyon sok régi orosz gépet lehet itt kapni. Nagyon örvendek neki, mert nagyon szép gép, jó nehéz. Haza kell cipelni a többi 4 géppel, amit itt vettem, és boldogítja a lelkem fényképezőgép gyűjteményem. Az utolsó fényképezőgép vásárlásodra. Jött egy hideg front, Nádi fázis. 29 fok van. Ilyen főnök. Kijött az előkaja, banán chips, nagyon finom, kisütve olajban, mint a szalmakrompli. Már csak pillanatok vannak hátra a kubai trilógiából, hogy ugye kicsit melankolikus hangulatban vagyunk. Az a lényeg, hogy itt Kubában okosabb ember lettem. Eljött Kubába egyfajta Ádám, és egy még tapasztaltabb Ádám tért vissza Európába. Például a Bucanero egyik kedvenc söröm. Kár, hogy Európában nem lehet kapni, ezért hiányozni fog nekem. Épp úgy, mint a szívar, és a pirított banán, meg a barna rizs. Por fin! Yes! Oh madre mia, qué buenito. Gracias. Két a kaja, úgyhogy bemutattam a kaját. Ádinak csirke, Nádinak mi az? Hal, és 2 barna rizs, szalmakrompli. Bon appétit! Vacsorához kellemes aláfestés, az utca hangja, figyelj! Itt a számla, tessék. 23 cucrit fizetünk, Locos por Cuba. Távozunk, mert befüstölöm itt az egész klubot. Ebben a házban laktunk, a tetőn, tök jó volt. Ez a Malecón, ez a jellegzetessége. A hullámok, ahogy átrepülnek az utcára, ahogy áttörik a falat. Ilyen egy szép kocsma. Kitalálható, sört veszünk elvitelre. Halló, halló! Zolival szeretnék beszélni. Horváth Zolival! Hogy ki? Figyelj, azt akarom mondani, hogy boldog szülinapot. Boldog szülinapot! Süket vagy? Ma este nem tudok lemenni. Kubába. Kubába! Hát igen. Na oké, szóval boldog szülinapot, ciao, szevasz, majd jelentkezem. Itt
vagyunk Havana központjában, a Central Parkban. Este van, csodáljuk a fényeket. Hotel Kempinskinek a tetején voltunk pár nappal ezelőtt. Nem Bécsben vagyunk, hanem Kubában, Havanában. Bármelyik európai városban megállná helyét, Havana központja, ha rendben lenne téve az összes buildingje. Nulla fényel. Florida, ez Hemingwaynek egy kedvenc helye. Obispo by night. Hazaértünk, Hotel Ambos Mundos. Gracias. A la 3. Sí. Gracias. Várj, gracias. 316, ez a szoba. Azért kimerítő ez a Kuba. Kezdődjön a house party. Elmegyünk a hotel tetejére, lássuk a kilátást, Havanát esti fényben. Szökők út is van alól, márvány korlát, ilyet se láttam még. Ez az erkély este. Van elég sötét, úgyhogy sok minden nem látszik a városból. Az a fényes csíkot, az az Obispo utca. Sok minden nem látszik, csak felalatszik a kocsmákból az élő zene.